Az imént a Lankás mező felől jöttem fel a hegyre. Ma nem készülök messze, csak ide, a csengő kövek dombjára, a megszokott pihenőhöz. A mező szélén a keskeny dűlő mellett új házat építettek. A falak még nedvesek lehetnek, a kertben tégladarabok hevernek szanaszét. De a férfi, az új gazda ásott az alig kész kertben. Láttam, gyümölcsfát fog ültetni. A még festetlen ajtó előtt öreg asszony ült. Nagyanya. Előtte bölcső, benne síró gyermek. Ringatta. Néztem őket, és gondoltam. Lám, nekem nincs gyermekem, és talán sohasem lesz. Így szóltam, de úgy tűnik, hogy valami egészen mást kellett volna mondanom. Hiába akarnék beszámolni róla. Alig egy fél órája jártam ott. Azt sem tudnám már megmondani, hogy fájdalmamban le akartam-e borulni a ház előtt, kétségbe esetten az árokba, vagy gonosz öröm siettette el lépteimet. Nem akartam hallani talán sem a sírást, sem a babusgató szavakat, a bölcső szabályos nyikorgását. Úgy is lehet, tompa közönyt takart. Képzelgés siratni azt, aki nincs. A tompa közönyt nem hagyja át öröm, nem fájdalom. Ennek a közönynek neve mosoly. Mindent átlátó mosoly. Ennek a közönnek neve szabadság. Annak a szabadsága, akit nem kötnek az ősök, és nem kötnek az utódok. Annak a szabadsága, aki kilépett a vér homályos bódulatából. Ennek a közönnek neve tisztaság. Életet soha el nem venni. Életet soha nem adni. Nem tudom, mit szerettem előbb, a virágokat, vagy a nyíló fűszálakat. A nyíló fűszál nem virág, csak fűszál. Még nem virág, már nem virág. Tudom, gyermekkorom első játékai között a nyíló fűszálak, első barangolások társai fűszálak voltak. És amikor első leánybánatom könnyeit ejtettem, fűszálakat gyűjtöttem csokorba. Később gyűjtöttem számtalan fajtát. Többször el is határoztam, hogy valami nagy botanikus könyvből rendszeresen megismerem mindet. Még nem került rá a sor. Lehet, el is marad. Hiszen annyi mindent kellene még megismerni rendszeresen. Olyat is, amit nem szeretek úgy, mint a nyíló fűszálakat. És ki tudja, vajon ismerik-e a könyvek a nyíló fűszálat? Az embernek
mindig van valami, ameddig él, hogy valamit még megtudjon. Arról a határról, azon a határon túlról, amit úgyse tud átlépni. És az életnek azért ez a legfontosabb eleme talán, hogy itt van alkalmunk egy nagyobb tudásra szert tenni. Mert a halottas könyveknek a bizonysága szerint azt visszük át a tenyerünkbe, ami maradt, ez a kevés, az a lényeges, amit itt a létről megtanultunk. Száll, de ő nem zúg. A szél zúg rajta keresztül. Nem a szél zúg. Körülcsavarja a szél a hajló fűszálat, de a szél nem zúg. A te lelked énekel, amikor a szél után hajlik a magas fűszál. A te lelked énekel, amikor a szél után hajlik a magas fűszál. A te lelked énekel, amikor hajló fűszálat ölel körül a szél. A te lelked énekel, és az én lelkem, mert csak a lélek énekel. Csak az ének a léleké, a tiéd és az enyém, egy a két lélek éneke. Abba, hogy minden ember Isten teremtménye. Ezért minden embernek megvan a maga helye. Ahogy a Bibliában megvan írva, minden fűszál megvan számlálva, nem véletlenül. Ezért kell egymást megbecsülni. Ahogy a Véda mondja, a fiadba, nem a fiad kedves, hanem az az isteni szikra kedves benne, a feleségedben az az isteni szikra kedves. Ezért mindjárt, ezért vagyunk testvérek, ezért kell szeretni egymást, csak elég nehéz mindenkit szeretni, valljuk be. Nem lehet mindenkit szeretni. Pedig tulajdonképpen lehetne, ha annyi szeretett volna bennünk, hogy még abban az ellenségben azt az eltemetett szikrát tudnánk szeretni. Az jó volna, csak nagyon nehéz. Szenved a növény a bogarak, a rovarok érintésétől? Bizonyára szenved. Ez a növény szenvedése. Minden lény, amelyik az égi körökből zuhant a földre, szenved. S minél kevesebb köze van a földhöz, annál inkább kínozza a földi kötöttség. Ó, milyen fájdalmas ez! Hiszen akkor a kövek és a földhöz ragadt disznók és a kutyák kevesebbet szenvednek, mint az emberek, és a dolgok kiegyenlítetlenül maradnak. Tévedsz, nem így gondoltam. A kutyák, a disznók, a súlyos kövek nem szenvednek annyit, mert nem vágyakoznak a fényes hazába, de nem is részesülnek annak az örömében. A kutyák szenvedése a kutyáké, a kövek szenvedése a köveké. Még annyi sem jutott nekik a boldogságból, hogy szenvedjenek. Az istenek egyenlően osztották ki a boldogságot a szenvedéssel. És mi lenne más a szenvedés, mint a boldogság utáni vágy? Csak az olyan írást olvasd, melynek írója minden szó előtt egész életét ajánlotta fel annak,
akitől jött a szó, annak az egyetlen olvasónak, akihez szállt a szó. Csak azt tud lényegesen írni, aki minden szó előtt tudja, ezen az egy szón múlik minden. Ha ezt nem fogom fel tisztán, ha ezt nem adom tovább tisztán, egész világ dől romba. Jaj nekem, kiált az apostol, ha az evangéliumot nem hirdetem. Aki valóban szól, ír, az tudja magáról minden pillanatban, hogy csak eszköz. Csak az írjon, aki tudja, hogy a valósággá vált szónak nem lesz szüksége sem arra, aki leírja, sem arra, aki kimondja. Minden írás a tanítványnak szól. Nem csak a tanítványnak van szüksége a mesterre. A mester nem válhatik mesterré tanítványok nélkül. Mindenki mester, aki ír, és mindenki tanítvány szeretne lenni. Aki az alvilágban jár, az elvész. De elég egyetlen társ bizonysága, s visszajön onnan. Te visszahoztál, s most nagy út áll előttem, de oda vajon velem jöhetsz? Égi vezetőre van szükségem, vajon eljön-e hozzám? A vezetőnek magától kell jönnie. A megnyílásra várok. Vajon én nyillok meg előbb, vagy hamarabb bocsátanak be az útra? Barátom voltál, vezet. Nem lehetsz tovább vezető, az élet kegyetlen törvénye, az élet nevető törvénye, a halottakat el kell temetni. Sokáig azt hittem, bolygó vagy, s a sors különös kegye hozott elében. De amint mind mélyebben egyéválok a fényes pillanattal, melyben a tavaszvégi sétán elében jöttél, mind jobban tudom, hogy álló csillag vagy, barátom. Szikrázó álló csillag és barátság. Megállás mindkettő az örökké valóság útján. Meg kell állni, hogy a gyenge hitűeknek legyen bizonysága. Ó, kinek lenne olyan erős hite, hogy ne vágyna bizonyságra? Amióta elébem álltál este felé a csillagfénybe vezető, a földmeleg úton, amióta újra élettél bennem, azóta tudom, csak az támadhat fel, aki meghalt. Oda át már csak a következményeket nem mondhatom, hogy éljük, mert az már nem élet, hanem viseljük, de nem szaporodik a tudásunk. És ezért ez az életnek a nagy értéke, hogy itt még mindig az utolsó pillanatig van lehetőség egy megnyilásra. Nehéz az útja annak, akit minden Isten elhagyott, és a hosszú úton vár, míg leszáll hozzá Isten. Voltak akiket egyetlen csillag vezetett. Könnyű annak járni a széles és keskeny utakat, aki tudja, ezek mentek helyesen. Csak addig fájdalmas gyönyörűség a séta, míg az ember meg nem találja a láthatatlan vezetőt. Ha már megtalálta, kézen fogva jár vele, s az megérti, hogy eddig is az vezette. Míg vakon sétált, nem tudott róla. Felébredve megtudja, mi az igazi vidámság.
Aztán, ha az ember komolyan elmélyed, egyrészt a keleti tanokba, másrészt az evangéliumba, akkor kiderül, hogy az ontológiai alapja a tradíciónak az mind benne van az evangéliumba. És van benne valami nem időbe előbb való, hanem lényegébe. A sötétség leányának ölében a világító tojásokkal. Soha se higgyük, hogy a régieknek nincs ránk szüksége. Az itt következő egyetlen mondattal tartozom neki, és ezt én adom neki. A színeiben változatlannak, akinek ujjai símák, az ünnepek bogai nélkül. Felajánlom cserébe és hálából a napfordulókért, a holdfordulókért, az egymásba hömpölygő és egymástól elváló és egymásra szökkenő akkordokért, az áradó új zöld hajtásokért, a pasztelszivárványba lehajló évért, az ünnepekért. Olyankor mindig nyár volt, akár a tavaszrigó énekének ritmusára hullámzottak égi rétek azúrján, habos felhőnyájak, akár az őszidő hullatta a gyepre, az ösvényekre, az ezer színben zörgő levélszőnyeget, akár a hirtelen támadt jégeső elől már félig átázott ruhában szaladtunk a veranda menedékébe, és onnan az édes fanyar illatú muskátlik között csodáltuk, melyik akár a korai télpuha hóbóbitáit ráztuk le a későn érő naspolyákról, örök délelőtt. De az éjszak felől betörő sötét szelet nem szívelte. Így mondta, a kőhegyek vén szele széttép. És ilyenkor, mintha valamit nagyon távol látva, mintha elkülönült volna. És csak ha ijedtemben, hogy a látomás el ne ragadja, hogy el ne hagyjon, keze után kaptam. Tűnt el szeméről az a smaragdzölden villogó üveghártya, amelyen keresztül a megszokott pihenő-pihentető tekintet oly távolba szökött, hogy eltűntünk előle. A kerttel, a házzal, az egész várossal, s körülötte a messze vidékkel a határon túl. Talán az egész föld. De érintésemre a bal arcán ismét megjelent egy mosolygödröcske, s ahogy tarkójánál a kontya alól rakoncátlanul kibújó göndörödő hajszálakat hüvelyk és mutató ujja közt pergetni kezdte. Már ismét úgy volt itt köztünk, mint aki öröktől fogva és örök időkig itt. A lehajló nap nagyanyám kosarában az alkonyat tüzével kettőzte meg a vacsorára szedett ribizli vörösét. Reggelre szél lesz, mondta. Ha az ember nem hisz valamibe, akkor teljesen vége. Akkor önmagába se hisz, akkor a léte megszűnik. Csak vannak, akik nagyon rossz dologba hisznek. Például a pénzbe ez a vallás. Van pénzvallás is. Az égből származó, onnan lezuhant parányi mag nem lehet ennél semmi súlyosabb. A földi számüzetésen végigpereg, és nem marad belőle egyéb, mint egy a felfoghatatlanba guruló porszem. Rongyá vedlett órák, rozsdás csillagok, az ének az űrbe kong. Kedvesen minden jelt magaddal vittél. Maradt a napok sötét éjszakája. Nem a tavalyi hó. Nem a tavalyi hó.
nem az almavirág. De mindez szenvedés, hová, mivé merül? Csillag van sötét, magába fogadó. Halnitán, egy tört lét bélyegével tovább. Mert bár elvonult, minden így maradt. A szent könyvek írói azok mindig létezhetnek. Most is senki se tiltja őket, vagy szorítja őket. Mindenkiben lehet egy megvilágosodás. Például gondolok most Keresztes Szent Jánosra, vagy Avilai Terézre. Ők anélkül, hogy ismerték volna ezeket a keleti dolgokat, például az Avilai Teréznek a várkastélya, a 7 fokozat van. Az megfelel, anélkül, hogy neki fogalma lett volna arról, a hinduk beavatási 7 fokozatának. Miért? Mert ez az emberben benne van. Úgyhogy senki se tiltja, hogy most valakibe fölébredjen az egyetemes emberi tradíció. Ne formálj magadból sablonokat. Mielőtt indulsz, bocsásd meg a magad vétkeit. Minden számítás kulcsa, ne komplikálj. Az asszonyoktól a nevüket ne kérdezd. Adj nekik szép neveket, hogy azzá váljanak. Vigyázz, nehogy a rosszak kedvébe járj, nehogy rossz légy hozzájuk. Szellemi vagyont ne gyűjtsél, légy alázatos, mint Isten. Jó cselekedeteidet feledd el. Deus absconditus, várd meg, míg jön. Hogy hitessem el veled, hogy Isten vagy? Nyugodtan csalhatsz, Isten a hamis hangot nem hallja. A szentek nem önmagukat jöttek megváltani a világra. A színházban csak sírj bátran. Hidd el, te követted azt el. Menj és ismerd meg a bűnt. De vigyázz, nehogy vágyaid teljesüljenek. Egyetlen az út. A félelemtől a szeretetig. Valahogy volt egy benső világító szál, ami sose engedtem el, aminek az aktualitását fenntartottam. Aztán, hogy többet csináltam volna lehet mennyiségre, de így valahogy azért a dolgok eléggé koncentrálódtak. És hát ez volt a sorsom. Még halk nyomát is eltörölni. Áttetsző csepp a jövő, a rége. Mosolyt, halált, semmibe szülni. Álmában száll a felhő, hogy ébred. A végtelen füzérbe fonódva minden hullámok hulló csendjében a szikrák hanvát az űr felfogja, míg emlékké válunk az örökben.